Sikerek, kudarcok és tervek a 2018-as évet értékelték a kulturális intézmények vezetői a civilek kezdeményezte csúcs találkozón. Alzheimer Café a demensbetegek ellátásáról, állapotáról és terápiáiról indult beszélgetés sorozat az érintett családok számára. Három lány a Csehov darab szombathelyi előadása szakít a hagyományokkal, pátosz nélküli izgalmas történet bontakozik ki a színpadon. Ez a Szombathelyi Televízió híradója, a műsorvezető Hápezenhófer Brigitta. Jó estét kívánok! Nagy érdeklődés mellett szervezte meg a H+ Média és Kulturális Egyesület az első szombathelyi kulturális csúcstalálkozót a Berzsenyi Dániel könyvtárban. A város kulturális intézményeinek vezetői kerekasztal beszélgetésen értékelték a 2018-as évet, beszéltek sikereikről, nehézségeikről és szó esett az idei tervekről is. A helyi kulturális élet legsikeresebb programsorozatairól, kezdeményezéseiről és ezek létrejöttének folyamatairól tartottak eszmecserét a szakemberek. A rendezvényen a kulturális intézmények vezetői vesznek részt, így a Szavária Múzeum, a Szavária Turizmus Kft., a Szavária Szimfonikus Zenekar, a Mesebolt Báb Színház, a Magyar Nemzeti Levéltár Vas megyei levéltára, az Agora Szavária és a Berzsenyi Dániel könyvtárnak a vezetői. Kiderült, mit tartanak a tavalyi év legnagyobb eredményének, vagy éppen meglepetésének, kudarcának, vagy legemlékezetesebb pillanatainak az intézmények első emberei. A nehézségekről, így például a TAHU támogatás megszűnéséről is szó esett. A rendezvény olyan sok érdeklődőt vonzott, hogy zsúfolásig megtelt a könyvtár földszinti előadója. A csúcstalálkozó témája a politikusokat, városi és megyei vezetőket, civil szervezetek képviselőit is vonzotta. Ez a szombathelyi kulturális csúcstalálkozónak az a lényege, hogy a helyi kulturális intézmények vezetői egy asztalhoz ülve az érdeklődők számára bemutassák tavalyi év, 2018-as év legfontosabb eseményeit, az intézmények működését, hogyan jön létre egy program, milyen elv alapján, milyen programokkal várják az érdeklődőket, mik a jövőbeli tervek. A szervezők terve szerint a párbeszéd eredménye országos precedens értékű együttműködés is lehet, akár a kulturális intézmények, akár a civil szervezetek között. Újra elindult a Szombathelyi Egyházmegye által tavaly életre hívott bekopogó misszió. Ezúttal a Kámon-Herényi város részben keresik fel a lakókat az önkéntesek. Székely János üzenetét is elviszik, amiben a megyés püspök a közösség megtartó erejét, egymás kölcsönös megismerésének lehetőségét és a személyes segítséget ajánlja fel. Tavaly Székely János megyés püspök is elkísérte az önkénteseket egyik missziós útjukra az Oladi lakótelepen. Hosszan beszélgetett az egyik lakóval családról, hitről. Kedvezőek a misszió tapasztalatai. Az emberek nyitottan, érdeklődve fogadták a bekopogókat, fogalmazták meg az önkéntesek a Kámoni plébánia közösségi házában. Nagyon pozitívan fogadtak bennünket, nyitottak voltak a többség, nyitott volt többféle vallású, felekezetű családhoz kopogtunk be, de még őtőlük sem ért bennünket atrocitás, tulajdonképpen segítőkészek voltak. Kámon és Herény város részekben zajlik idén a bekopogó misszió. A felkeresett lakóknak az önkéntesek egy Székely János által írt levelet adnak át. Megtudhatják, hogyan jelentkezhetnek keresztelésre, egyházi házasságkötésre, ima támogatást kérhetnek, valamint értesülhetnek azokról a közösségi alkalmakról, amikor tartalmas beszélgetéseken és programokon vehetnek részt. Egyik eredmény az egyáltalán az a fajta gondolat, hangulat, ami bekerül az emberek szívébe, hogy az egyház nyit, vár minket, nyitott kapukat találunk, hogyha megyünk. Tehát talán sok embernek kimaradt a gyerekkorából, fiatalkorából a kapcsolat az egyházzal, lehet, hogy ez egy bátorítás, segítség ahhoz, hogy jöjjön.
A tervek szerint az Egyházmegyében Zalaegerszegen is elindul majd a misszió, Kőszegen pedig folytatódik a program. Fontos, hogy az önkéntesek pénzt, adományokat nem fogadnak el. Megkülönböztető ruhát és kitűzőt viselnek, továbbá igazolványt visznek magukkal. Üléseztek a megyei képviselők, Izrael napokat rendeztek a zsidó hitközségben, technika vetélkedőt tartottak a megyeházán, tagozati tárlat nyílt a képtárban. Rövid hírekkel folytatjuk. Megtartotta februári ülését a Vas megyei közgyűlés. Elfogadták az önkormányzat idei költségvetését, tárgyaltak a terület és település fejlesztési operatív program aktuális teendőiről. A tervezett közbeszerzésekről és több beszámolót is meghallgattak a képviselők, egyebek mellett a hivatal és a múzeum tavalyi munkájáról, döntöttek a civil szervezetek támogatásáról és a köztisztviselők díjazásáról is. Ráhel Eilat Fuvola művész koncertjével kezdődött a második szombathelyi Izrael napok rendezvénysorozat a Bernstein Béla Kulturális Központban szerdán. A Jeruzsálemből érkezett, de Budapesten tanuló előadó festő édesapjáról, Izrael hétköznapjairól is mesélt a közönségnek. Többek közt ez a célja a szervező zsidó hitközségnek és az Izraeli Kulturális Intézetnek, ismereteket átadni a diaszpórában élő zsidóságnak. Másnap héber nyelvlecke és borkostoló várta az érdeklődőket. Stílusosan a megyeháza épületében tartották meg a második Vas megyei technika tantárgyi versenyt, amelynek idén az épített környezet volt a központi témája. Majtényi László megyei elnök köszöntője után más-más feladatlapot kaptak az 5., 6. és a 7., 8. osztályos résztvevők. Vas megye 20 településéről összesen 54 felső tagozatos diák küzdött meg azért, hogy áprilisban a Dunántúli fordulóba jusson az oktatási hivatal Zalaegerszegen központja által szervezett versenyben. Ez a gomba egy borszóró, ez pedig itt egy török fürdő. Újra gondolt alkotások, kreatív gondolatok leképeződései és az iparművészet mindennapi használati tárgyai is helyet kaptak a képtár legújabb kiállításán. A Szombathelyi Művészeti Szakgimnázium diákjainak tavalyi munkáiból nyílt tárlaton ismét a legjobbak kaptak helyet. Több tucatnyi festmény, szobor, textil és fémtárgy között nézhetnek körbe azok, akik ellátogatnak a képtár földszinti kiállító terébe. A várható élettartam növekedésével egyre többeket érint az időskori elbutulás. Mivel a demens betegek 24 órás felügyeletre szorulnak, a róluk való gondoskodás nagy teher a családok számára. Az ellátással kapcsolatos lehetőségekről, terápiákról, az állapotot jellemző tudnivalókról indított beszélgetés sorozatot Alzheimer Café címmel a Pálos Károly Szociális Szolgáltató Központ. Szombathelyen 114 év alatti fiatalra 144, 65 év feletti jut. Ez az öregedési index jóval meghaladja az országos átlagot. A városban élő időskorúak 5%-át érinti a demencia. Ezek az adatok is elhangzottak az Alzheimer Café első rendezvényén, amelynek résztvevőit Puskás Tivadar polgármester köszöntötte, majd Legli Veronika tartott előadást. Nem csak az emlékezet, hanem vele együtt a lélek, a psziché, a szokások változnak, az érzelmek változnak meg, és ezek különféle időpontban és formában jelentkeznek. A demencia hosszú évek alatt kialakuló memória, beszéd és tudatzavarral, személyiségváltozással, az absztrakt gondolkodás károsodásával járó gyógyíthatatlan tünet együttes. A beteg gyakran elkóborol, feledékeny, történeteket talál ki, napi rutinja felborul. Ellátása nagy nehézséget jelent a család számára, ezért elsősorban érintett hozzátartozókat vártak az interaktív kávéházi beszélgetésre. Feltétlenül fontos az, hogy tudjanak egymással kommunikálni, szakemberekkel kommunikálni, hogy érezzék, hogy nincsenek egyedül a problémával. Nem szigetelődnek el ebben a helyzetben, amiben vannak. Van segítség, vannak lehetőségek. A Pálos Károly Központ idős klubjaiban 14 férőhelyen biztosít nappali ellátást demens betegek számára. Mozgás, biblió és zeneterápiával, különböző foglalkozásokkal igyekeznek lassítani állapotuk romlását. Biztonságos környezetben
állandó elfoglaltságot tudunk adni az időseknek, azt tudjuk velük éreztetni, hogy ők még igenis hasznosak, a családjuk számára is hasznosak, és azzal, hogy ők nappal elfoglaltak, azzal talán az éjszakai agitáltságukat, a kóborlásukat is tudjuk hát féken tartani. Ebben az évben még 8 találkozót terveznek. Márciusban az otthoni ápolást segítő eszközökről lesz szó. Újfajta értelmezésben a korábbi legendás előadások hagyományaival is szakítva állította színpadra Csehov három nővérét a Vörös Sándor Színház. A darab Hanvai Kornél friss fordítása alapján született és új címet is kapott, a három lány Rétli Attila rendezésében látható mától Szombathelyen. Ma egy éve, Irinami, hagyd meg apa, de napra, május 5, pont a névnapod. Prozorov ezredes halála után a három lány, Olga, Mása és Irina úgy gondolja, megszabadulhatnak az öröklött birtoktól, és 11 év távollét után végre visszaköltözhetnek Moszkvába. Csehov legismertebb drámája új fordításban szólal meg a színpadon, és ezzel a történet is új megvilágításba kerül. Most úgy tudunk foglalkozni ezzel, mint egy ma született kortárs művel, mentes minden olyan öröklött megszokott vagy elvárt tehertől, amihez nekünk most nem kell megfelelnünk, hanem csinálhatjuk valóban a saját képzelésünk szerint. A 120 éves mű mai élő nyelven szólal meg, visszaadva az eredeti szöveg életszerűségét és töredezettségét. Hanvai Kornél annyira friss és annyira új fordítást csinált, és egyébként annyira jó tényleg, tehát hogy segített nekünk abban, hogy ne akarjunk hősnőket játszani meg jó embereket, hanem igazi létező embereket csinált a három lányból. Versínyi a lezredes! Jaj, mi sült ki? Moszkvából! A Moszkvába vágyakozás eleinte reménnyel tölti el mindhármukat, de álmuk végül szerte foszlik, elveszítik a birtokot és kénytelenek ugyanazt a sivár életet élni, ami ellen küzdöttek. A darab arra keresi a választ, miért képtelenek változtatni az életükön. Én úgy képzelem, hogy egy ilyen elsőszülött lánygyermek az ilyenkor átveszi az anya szerepet. Kicsit anyáskodik és folyton aggódik, folyton fáradt. De hogy főleg ez, hogy nagyon vágyik a szeretetre. A rendező szerint a cselekménytelennek tartott dráma valójában izgalmas történet az életről, amelynek célokat és értelmet kell adni. Számomra például az a legfontosabb, vagy az a legfontosabb ebbe a darabba, hogy az ember felelős a saját életéért, és hogy ezt a szabadságot, ezt nagyon nehéz feldolgozni. Csehov eredetileg vidám komédiának szánta a darabot, és a szombathelyi előadás meg is tesz mindent azért, hogy még a valóban drámai pillanatokban is mulatságosnak, szerethetőnek és groteszknek lássuk a történetet. Három hetes dél-afrikai edzőtáborozás után tértek haza a dobóeses sportolói. A felmérések alapján valamennyien jó formában várják a korosztályos, valamint felnőtt téli országos bajnokságot. Három héten át Dél-Afrikában ideális körülmények között készülhetett a dobóese 7 sportolója. A Vasi Klub kalapácsvetői lényegében az alapozás legkeményebb időszakát töltötték Johannesburg közelében. Németh Zsolt és Németh László tanítványai az edzőtáborozás végén egy házi felmérőn adtak számot az aktuális formájukról. Maximálisan elégedettek vagyunk az ott elvégzett munkával. A körülményeink kiválóak voltak, mint ahogy eddig is az elmúlt években. Egy picit hátráltatott minket az, hogy páron ilyen hasmenéses vírust szedtek össze, egy-két napig ilyenkor vissza kellett nekik venni az edzést, de az edzőtábor végére mindenki összeszedte magát, és egy nagyon jó felmérést produkáltak. Gyurács Széka korábban már kvalifikálta magát a szeptemberi világbajnokságra, így felkészülésének fókuszában természetesen a dohai viadal áll. Ennek tudatában a jelenlegi 68 méter körüli eredménye határozottan biztató. Ebből az őszi időszakra bőven lehet 70 méter fölötti teljesítmény is. Arra gondoltam az edzőtábor előtt, hogy ha mégis meg tudom közelíteni a tavaly ott kint elért eredményeimet, akkor már nagyon boldog lehetek. Ettől egy kicsit elmaradtam, úgyhogy azért az örömöm nem teljesen maradéktalan, de úgy gondolom, hogy azért van okom arra is, hiszen technikailag sokat tudtam fejlődni, illetve az ugrásokban, súlyemelésben is tudtam javulni tavalyhoz képest.
Idén is Szombathelyen rendezik meg a téli országos dobóbajnokságot. Az ifjúsági és a junior korcsoport február 23-án, míg az újonc, a serdülő, valamint a felnőtt korosztály március 2-án mérheti majd össze a tudását a Sugárúti Atlétikai Centrumban. Ezeken az erőpróbákon már indulni fognak a dobóesek korábban Dél-Afrikában edzőtáborozó sportolói is. A Szombathelyi Televízió híradóját látták. Műsorainkat az interneten a www.stv.hu címen nézhetik meg. Híradónkat óránként sugározzuk. Én munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!